Alors on a saigné. Okay, so please come and preach. Most akkor Jeff testvér fog jönni és hirdetni az igét. Aki nagyon messze van, közelebb jöhet, ha akar. Nem muszáj. I know it has already been a long day. Tudom, hogy már hosszúra nyúlik ez a nap. So I will keep this less than 4 hours. Tehát akkor rövidebbre fogom 4 óránál. 4 óra hosszánál. I want to read Galatians chapter 5 verse 13 to begin. Szeretném a Galácia 5:13-mal kezdeni. No, just to read it and then pray for the message. Okay. Galácia 5:13. Mert ti szabadságra hívattatok, atyám fiai, csak hogy a szabadság ürügy ne legyen a testnek, sőt, szeretettel szolgáljatok egymásnak. Imádkozzunk. Drága Istenünk, köszönjük, hogy a te szereteted minden nap érzékelhető, minden nap tapasztalható, és a legnagyobb mértékben megmutattad Krisztus által, aki feláldozta az életét, hogy nekünk életünk lehessen. Segíts gyakorolnunk ezt az önfeláldozó szeretetet, és jobban megértenünk, hogy mit jelent, és hogyan tudjuk a mindennapokban ezt a szeretetet értékelni és gyakorolni. Ezért imádkozom az Úr Jézus nevében. Amen. We heard in the morning session Délelőtt hallottuk, the importance of loving one another. milyen fontos szeretni egymást. Wives submitting to their husbands. Feleség hogyan rendelje alá magát a férjének. Husbands loving their wives. A férj hogyan szeresse a feleségét. And here in Galatians chapter 5, És itt a Galácia 5. részben Paul says that in love we should serve one another. Pál azt mondja, hogy szeretettel szolgáljatok egymásnak. And so this afternoon I'd like to speak about love. Tehát ma délután a szeretetről szeretnék beszélni. I think this is a word that is often misunderstood in our modern times. Ezt a szót sokszor félreértik ebben a mai időben. It is often thought of as just a feeling. Gyakran azt gondoljuk, hogy ez csak egy érzés. I feel in love. Hogy úgy érzem, hogy szerelmes vagyok. Pastor mentioned that this morning. Ahogy a pásztor mondta délelőtt, that these butterflies in my stomach. hogy a pillangók a hasamban. And sometimes love, true love does produce feelings. És az igaz szeretetnek van érzelmi oldala. But the way the Bible describes love is different. De ahogy a Biblia leírja a szeretetet, az másmilyen. And as Christians, we must always come back to the Bible. És keresztényként mindig vissza kell térnünk a Bibliához. And to be careful that the way we think of things is biblical. És oda kell figyelni, hogy a gondolkodásmódunk biblikus legyen. The world tells us that love is a feeling. A világ azt mondja, hogy a szeretet az csak egy érzés. Today I'm in love. Ma szerelmes vagyok. Oh, now I have fallen out of love. Hát most kiábrándultam a szerelemből. We think of marriage in our modern world. És a modern világ így beszél a házasságról. How many marriages end with those type of words? Hogy milyen sok házasság ér véget ilyen szavakkal. We are no longer in love. Már nem szeretjük egymást, már nem vagyunk szerelmesek. I don't feel in love anymore. Nem érzem a szerelmet. Or they don't show me love Nem anymore. mutatnak felém már szeretetet. And so I want to speak about love. Tehát a szeretetről szeretnék beszélni. And so we will turn to 1 Corinthians chapter 13. Első Korintusi levél 13. részéhez lapozzuk. Probably the most famous chapter about love. A leghíresebb fejezet a szeretetről. And for time's sake we won't read the whole chapter. És az idő miatt nem olvassuk el az egész fejezetet. Let's just read verse 4 through verse 7. Csak a 4-től a 7-ig. A szeretet hosszú tűrő, kegyes. A szeretet nem irigykedik, a szeretet nem kérkedik, nem fuvalkodik fel. Nem cselekszik égtelenül, nem keresi a maga hasznát, nem gerjed haragra, nem rója fel a gonoszt, nem örül a hamisságnak, de együtt örül az igazsággal. Mindent elfedez, mindent hiszen, mindent remél, mindent eltűr. There are a lot of words in just those few verses. Sok szó van ebben a néhány versben. But this is how God defines love. De Isten így határozza meg a szeretetet.
Think about what we just read. Gondolj bele, hogy mit olvastunk. Because this love is the foundation of our relationships. Mert ez a szeretet, a kapcsolat alapja. Right? It defines how we interact one with another. Ez határozza meg, hogy egymással hogyan tudunk kapcsolatban maradni. It really defines how we interact for good or for bad. Akár jó, akár rossz értelemben. Whether we are following these things and living them or not. Hogy ezeket követjük és átéljük, vagy pedig nem. For the time's sake, we won't turn over to this passage. Tehát idő kedvéért nem lapozunk most oda. But in 1 John chapter 3, de János első levele 3. részében the Bible says something very interesting about Cain. a Biblia érdekes dolgot mond Káinról. We talked about Adam and Eve this morning. Ádámról és Éváról beszéltünk ma reggel. And Cain is one of their sons. Káin az egyik fiúk. And he's famous for being the first murderer in the Bible. És arról híres, hogy ő az első gyilkos a Bibliában. In 1 John chapter 3, János első levele 3. részében the Bible commands us to love, a Biblia azt parancsolja, hogy szeressünk. But says, do not love as Cain loved. És azt mondja, hogy ne úgy szeressünk, ahogy Káin. This is very interesting thought. Ez egy nagyon érdekes gondolat. Because I don't think many of us would think of Cain as loving. Mert nem sokan gondolnánk, hogy Káin a szeretet példája. We think of Cain as the murderer. Káin a gyilkos. He didn't love his brother. Ő nem szerette a testvérét. Which is true. Ami igaz. But he did love. De szerette, tehát volt benne szeretet. Cain loved himself. Káin szerette saját magát. He was arrogant. Arrogáns volt, büszke volt. He was proud. Felfúvalkodott volt. And did not repent of his sin. És nem tért meg a bűnéből. And then out of this love for self, és a saját maga iránti szeretet miatt he murdered his brother. Megölte a testvérét. The Bible says that the root of all contention is pride. A Biblia azt mondja, hogy minden veszekedésnek a gyökere a büszkeség. Another way to define pride is love for self. A büszkeség másik meghatározása az, hogy a saját magunkat szeretjük. This is a selfish love. Ez az önző szeretet. That's the love that Cain had. Ilyen szeretet volt Káinban. When this love enters into our marriages, amikor ilyen szeretet van a házasságunkban, vagy megjelenik, it will destroy the marriage. az tönkreteszi a házasságot. When it becomes about me and not my partner. Amikor ez rólam szól, és nem a társamról, I'm the one that matters and not him or her. Én vagyok az, aki számít, és nem ő. Cain's love led him to murder. Káin szeretete gyilkosságra vezette. That is a self-serving love. Ez az önközpontú szeretet. We must guard against this in our marriage. És védekezni kell ez ellen a házasságban. And 1 Corinthians 13 will help us do that. És az 1 Korintus 13 ebben segít. Let's think about what the Bible says about love here. Tehát nézzük meg, hogy mit mond a Biblia a szeretetről. But then think about how we can apply this in our lives. És hogyan tudjuk alkalmazni a saját életünkre. And in our context, to apply it within our marriages. És hogyan tudjuk alkalmazni a házasságunkra. The first thing the Bible says, az első, amit mond a Biblia, that love, charity, suffers long. Hogy a szeretet hosszú tűrő. This is more than just patience. Ez több, mint a türelem. Sometimes it is defined as simply patience. Néha azt szokták rá mondani, hogy a hosszú tűrés az ugyanaz, mint a türelem. But suffering long is more than just being patient. De a hosszú tűrés az több, mint a türelem. It has an idea of enduring something. Az a lényeg, hogy valamit kibírni. Enduring hardship. Kibírni a nehézségeket. We can be honest here, I think, amongst ourselves. Hiszen itt magunk között lehetünk őszinték. Is it always easy to live with your partner? Mindig könnyű együtt élni a társaddal? Are there times you have to endure some things? Van, amikor ki kell bírnod bizonyos dolgokat?
I mean, my wife probably would say, oh no, it is always A wonderful. feleségem azt mondaná, hogy ugyan, hát ez mindig csodálatos. I don't have to endure anything with him. Nekem semmit nem kell kibírnom a férjem mellett. Which you all know is a lie. De ezt mindnyáján tudjátok, hogy ez hazugság, ez nem így van. Love is long suffering. A szeretet hosszú tűrő. This means it makes a decision to endure, Ami azt jelenti, hogy hoz egy döntést, hogy tűrjön. even when things are difficult. Még akkor is, ha nehéz az élet. Even when we're not getting along. Akkor is, ha nem jövünk ki jól egymással. Because love is in action. Mert a szeretet cselekvés. We don't endure long just for a feeling. Nem csak azért vagyunk hosszú tűrőek, mert van egy érzésünk. If it's just about a feeling, we will quit. Ha csak az érzésről szólna, akkor feladnánk. Love is a decision. A szeretet egy döntés. It takes a decision to endure long. Döntés kell ahhoz, hogy kitartsunk hosszan. It takes a decision to endure suffering. Döntés kell ahhoz, hogy kibírjuk a szenvedést. That's the first thing the Bible says about love. Ez az első, amit a Biblia mond a szeretetről. The second thing it says is that love is kind. A második, hogy a szeretet kedves. What does this word mean? De mit jelent ez a szó? We hear it. Halljuk, We probably use it. használjuk is talán. We tell our children, be kind. Mondjuk a gyerekeknek, hogy legyetek kedvesek. But what does this mean? De mit jelent? It is a desire to be good to others Egy vágy, hogy jók legyünk mások felé, in order to make them happy. hogy őket boldoggá tegyük. We covered this even this morning Ma délelőtt volt erről szó. in speaking about husbands loving their wives, Hogy a férj szereti a feleségét. putting them first, Első helyre teszik. Magukkal szemben. desiring for them to be happy. Tehát arra kell törekednünk, hogy a feleségünk boldog legyen. We spoke about the perfect marriage, Beszéltünk a tökéletes házasságról, where both parties are happy. ahol mind a ketten boldogok. That doesn't happen when I focus on my happiness. Ez nem akkor történik, amikor a saját boldogságomra összpontosítok. I will end up happy if I focus on her happiness. Akkor leszek boldog, ha az ő boldogságára összpontosítok. And as she focuses on my És happiness. ő pedig az én boldogságomra összpontosít. Kind focuses on others. A kedvesség az másokra összpontosít. To show kindness means I forget about me and I care about you. A kedvesség azt jelenti, hogy magamról elfelejtkezem, és másokkal törődöm. So charity endures suffering Tehát a szeretet kibírja a szenvedést, and is kind. és kedves. The third thing, A harmadik, it envies not. a szeretet nem irigykedik. What does this mean? Ez mit jelent? I hope that you are thinking about each of these phrases as we read them. Remélem, hogy ti is belegondoltok minden egyes kifejezésbe, ahogy elolvassuk. Because each phrase itself could be one message. Mert mindegyik magában is lehetne egy egész prédikáció. Probably more than one message. Sőt, több, mint egy egész prédikáció. And so I'm hoping to leave you with homework as we finish up. Remélem, hogy tudok adni házi feladatot a végén. To read together 1 Corinthians 13 Hogy olvassátok el együtt ezt a fejezetet, 1 Korintus 13. részt. as a couple. Házaspárként. And think about, am I doing És this? gondoljatok bele, hogy én megteszem ezt. Not thinking, is she doing this or is he doing Nem az, this? hogy ő megteszi-e, vagy ő megteszi-e, Am I doing hanem this? én megteszem-e. What does it mean to not envy? Mit jelent az, hogy nem irigykedik? Someone who does not envy rejoices when others are blessed. Aki nem irigy, az örülni tud, hogyha valaki mást megáld Isten. They're excited for them. Izgatottság tölti el a másikért. It's related to the idea of kindness, És ez összekapcsolódik a kedvességhez. where I'm doing for them so that they can be happy and Tehát rejoice. amikor azért cselekszek, hogy a másik boldog legyen és örüljön. This is the idea of me being happy because they are happy. Ennek a lényege, hogy én azért vagyok boldog, mert ő boldog. Me rejoicing because they have been blessed. Én örvendezek, mert őt megáldotta az Úr. Charity envies not. A szeretet nem irigykedik. Then the fourth one, A negyedik, it vaunteth not itself.
A szeretet nem kérkedik, nem dicsekedik. It is not proud. Nem büszke. It's not boastful. Nem dicsekedik. It's not puffed up. Nem fuvalkodik fel. When we begin to vaunt ourselves, Mikor kezdjük felemelni magunkat, to lift ourselves up, felmagasztalni magunkat, we often push others down. akkor másokat lenyomunk. If you want to destroy your marriage quickly, Ha gyorsan tönkre akarod tenni a házasságodat, lift yourself up akkor emeld fel magadat. by pushing your partner down. Azáltal, hogy lenyomod a társadat. Love is an action. A szeretet cselekvés. And love says you should be lifted És a up. szeretet azt mondja, hogy te legyél felemelve. We speak often about leadership, Gyakran beszélünk a vezetésről, that good leadership is servant leadership. hogy a jó vezetés a szolgáló vezetés. This was again spoken of this morning. Ma délelőtt volt szó erről. Christ was a servant leader. Krisztus szolga vezető volt. Right? He washed the feet of the disciples. Megmosta a tanítványok lábát. Jesus himself said this. Maga Jézus azt mondta, I came to serve, right? Not to be served. azért jöttem, hogy én szolgáljak, és nem azért, hogy nekem szolgáljanak. He was a servant savior, Tehát ő egy szolgáló megváltó volt. a servant leader. Egy szolgáló vezető. And a servant leader does not lift És a himself up. szolgáló vezető nem magát emeli föl. He is not puffed up. He does not vaunt himself. Tehát nem kérkedik, nem fuvalkodik fel. Which leads us then to verse number 5. Ami bevezeti az 5. verset. Does not behave itself unseemly. Nem cselekszik égtelenül. Csúnyán, It's nem not- viselkedik csúnyán. It's not indecent. Tehát nem viselkedik illetlenül. It's not filthy. Nem mocskos. It was addressed briefly this morning. Említésre került ez is délelőtt. It's not seeking to satisfy its own lust. Hogy nem a saját vágyait akarja betölteni. It's, again, not seeking to please itself. Nem saját magának akar jót hozni. It doesn't speak corruptly. Nem beszél romlott módon. I think we often think of that in the idea of filthy conversation, filthy jokes. Gyakran így szoktuk ezt a fogalmat használni, hogy ilyen mocskos viccek, meg mocskos beszédmód. But we can think about this even as hurtful conversation. De ez magába foglalja a fájdalmat okozó szavakat is. Because this is also unseemly behavior. Mert ez is égtelen, illetlen viselkedés. As married couples, we know how to hurt one another. Házasként mi tudjuk, hogy hogyan kell a másiknak fájdalmat okozni. This is part of opening yourself into a marriage Mert relationship. amikor az ember megnyitja magát a házassági kapcsolatban, Right? You share your inner feelings. akkor megosztja a belső érzéseit. A solid marriage, we let our walls down. És egy stabil házasságban a pajzsot, a védőfalat leengedjük. But there's danger there, isn't there? De ennek van egy veszélye. Now we know how to hurt one another. Most már tudjuk, hogy hogyan kell fájdalmat okozni a másiknak. We must be very careful how we speak to one Ezért another. kell nagyon óvatosnak lenni, hogy hogyan beszélünk egymással. Because we know exactly how to hurt. Mert pontosan tudjuk, hogy hogy kell fájdalmat okozni a másiknak. Love does not behave unseemly. A szeretet nem viselkedik égtelenül. It's careful in how we speak to one another. Odafigyel arra, hogy hogyan beszél a másikkal. Careful in how we speak to our children. Hogy hogyan beszél az ember a gyermekeivel. Right? As a husband, you can hurt your wife by hurting your children. Tehát férjként árthatsz a feleségednek azzal, ha a gyermekeidnek ártasz. Right? As a wife, you could do the same. És a feleség is ugyanezt megteheti. Telling a child, you're just like your father. Azt mondod a gyereknek, hogy olyan vagy, mint az apád. And speaking it in anger. És ezt ilyen mérgesen mondod. That doesn't just hurt the child. Ez nem csak a gyereknek fáj,
your husband hears that, it's going to hurt him. hanem a férjed ezt hallja, neki is fájni fog. Again, husbands, you're just like your mother. Vagy mint a férje, amikor azt mondja a feleségének, hogy olyan vagy, mint az anyád. Right? You hurt the child. Akkor ezzel a gyermeknek is árt. But you cut the heart of your wife. De a feleségének is sebet ejt a szívén. This little phrase does not behave itself unseemly. The Tehát beginning of verse 5. ez a rövid kis kifejezés, hogy nem cselekszik égtelenül, If you'll take time to meditate on it, ha ezen elmélkedünk egy kicsit, you'll see it's very far-reaching. látni fogjuk, hogy ez nagyon nagy témát felölel. The next small phrase is the one that convicts me the most, A következő az, ami rám a legnagyobb hatással van. and something I think about often. Amire gyakran gondolok. Seeketh not her own. Nem keresi a maga hasznát. It's not selfish. Nem önző. It doesn't think about self. Nem önmagán gondolkozik. Because this is the idea of if you seek your own. Ez a lényege annak, hogy ha a magad hasznát keresed, I'm looking for what I want, hogy amit én akarok, to fulfill my needs, hogy az én szükségeim be legyenek töltve, to fulfill my desires. az én vágyaim ki legyenek elégítve. This is a lot of how the world defines love today. Tehát a világ így határozza meg a szeretetet. It says, oh, I love her Én szeretem őt, because she fulfills my desires. mert ő az én vágyaimat kielégíti. She meets my needs. Ő az én szükségeimet betölti. And the marriage falls apart when that stops. És a házasság szétesik, amikor ennek a dolognak vége van. I've counseled many couples in their marriages. Sok házaspárnak adtam tanácsot. And I've heard that statement over and over again. És ezt a mondatot újra és újra hallottam. She doesn't meet my needs. A feleségem nem tölti be a szükségeimet. He doesn't meet my needs. A férjem nem tölti be a szükségeimet. Now it's true, we ought to seek to meet the needs of the other. És ez igaz, hogy törekednünk kell rá, hogy betöltsük egymás szükségét. But that's different than seeking to meet my needs. De ez eltérő attól, hogy a saját szükségemet akarom elsősorban betölteni. And this is the problem that has entered into many És marriages. ez a probléma, ami sok házasságban megjelent. She doesn't meet my needs, Hogy a feleségem nem tölti be a szükségeimet, so I'm gone. akkor én elmegyek. No, the Bible says the exact opposite. A Biblia az ellenkezőjét mondja. I need to meet her needs. Én nekem az ő szükségeit be kell töltenem. And my needs don't matter. És az én szükségeim nem fontosak. We live in a selfish world. Önző világban élünk. Everything is about you. Minden rólad szól. Even in the worldly counseling they say this. És a világi tanácsadásban is ezt mondják. Oh, you can't love anyone until you love yourself. Addig nem tudsz szeretni mást, amíg nem szereted előbb magadat. The Bible says, seeketh not her own. De a Biblia azt mondja, hogy a szeretet nem keresi a maga hasznát. In other words, the Bible is telling us, Más szóval a Biblia azt mondja, love others, serve them, and forget yourself. hogy szeress másokat, szolgáld őket, és felejtkezz el magadról. This is what Jesus did. Ezt tette Jézus. I shared the passage during the men's session A férfiakkal megosztottam egy igerészt. in Philippians chapter 2, Filippi második rész. where the Bible tells us that Christ is our example, Ahol a Bibliában azt látjuk, hogy Krisztus a példa. who became obedient unto death, even the death of the cross. Aki engedelmes volt a halálig, a keresztfának haláláig. And he did that because he loved. És azért tette, mert szeretett. That had nothing to do with his needs. Ennek semmi köze nem volt a saját szükségeivel. God didn't need us. Istennek nem volt szüksége ránk, úgymond. And he would have been completely just to just condemn us. És teljesen igazságos lett volna, ha elítél bennünket. If God had just washed his hands, Ha Isten megmosta volna a kezét, said, you are sinners, és azt mondta volna, hogy ti bűnösök vagytok. you violated my word, Megszegtétek a szavamat, az igémet. I gave you a perfect garden, Adtam egy tökéletes kertet, I gave you a perfect relationship, adtam egy tökéletes kapcsolatot. I gave you one rule, Egy szabály volt, and you
you didn't follow it, és megszegtétek, goodbye. akkor szervusztok. God would have been just. És Isten igazságos lett volna. But God loved us De Isten szeretett bennünket. and became obedient unto death, És engedelmes volt halálig, even the death of the cross. a keresztfának haláláig. Because true love does not seek its own. Mert az igaz szeretet nem a saját érdekét keresi. We'll cover the last couple here very quickly. És a maradékot gyorsan elmondom még. The next thing we see, it's not easily provoked. A szeretet nem gerjed haragra. How many arguments could we prevent if we were just slow to anger? Hány veszekedést el lehetne kerülni, ha nem gerjednénk haragra? I don't have any personal experience with this Nekem nincs személyes tapasztalatom ebben, because my wife never does anything that would upset me. mert a feleségem semmi olyat nem csinál, ami belőlem haragot váltana ki, But maybe you have some de experience. lehet, hogy nektek van ilyen. I know my wife has experience. Tudom, hogy a feleségemnek van ilyen tapasztalata, But my wife is not easily provoked. de a feleségemet nem könnyű mérgessé tenni. And I praise the Lord for that. És Istennek ezért hálát adok. But how many arguments could we prevent De hány veszekedést meg lehetne előzni, by just being slow to anger? hogyha lassúak lennénk a haragra? And the next point is very related to És this a következő nagyon erősen kapcsolódik ehhez. because it says love thinks no evil. Azt mondja, hogy nem rújja fel a gonoszt. So in other words, it always expects the best. Más szóval mindig a legjobbra számít. Even when somebody does something that could provoke us, Még hogyha valaki tesz is olyat, ami haragra gerjesztene, love says they didn't mean it. a szeretet azt mondja, hogy nem úgy értette. They weren't intending to do something hurtful. Nem az volt a szándéka annak az embernek, hogy rosszat tegyen velem. I cannot speak for you, Nem beszélhetek helyettetek, but I sometimes say stupid things. de én néha mondok bolond dolgokat. Maybe more than sometimes. Lehet, hogy gyakrabban is, mint csak néha. And sometimes when I think that I'm being funny, És amikor azt hiszem, hogy vicces vagyok, I say something that ends up being hurtful. mondok valamit, ami fájdalmat okoz. But if we think no evil, De hogyha nem gonosz módon, tehát hogyha jó hiszeműen gondolkodunk, we can give this benefit of a doubt. tehát ezt a jó hiszeműséget gyakoroljuk, They didn't mean it that way. akkor azt fogjuk mondani, az az ember biztos nem rossz módon értette ezt. I know they love me. Tudom, hogy ő szeret engem, I love them. én is szeretem őt. So I won't be easily provoked. Tehát nem fogok könnyen haragra gerjedni. And I'll think only the best, even when what they did is not the best. És a legjobbat fogom feltételezni, még akkor is, hogyha nem a legjobb szándékkal tette az illető. And we'll finish with the ninth one here. És itt a 9., ezzel fejezzük be, It rejoices in the truth. Or Hogy- rejoices not in iniquity. hogy nem örül a hamisságnak, de együtt örül az igazsággal. It's verse number 6. Ez a 6. vers. Rejoices not in iniquity, but rejoices in the truth. Nem örül a hamisságnak, de örvendez az igazságban. It doesn't seek to hide. Tehát It doesn't seek to hide. nem akar elbújni, It's honest. hanem őszinte. It's upfront. Tehát nem titkolózik, hanem felvállalja. It's sometimes we say an open book. Úgy lehetne mondani, hogy egy nyitott könyv. How many relationships are destroyed by just secrets? Hány kapcsolat megy tönkre a titkok miatt? Now, love requires trust. A szeretethez kell a bizalom. When we are doing these other things in this list, És mikor megtesszük a többi dolgot ezen a listán, it's a lot easier to be honest with each other. akkor Isn't it? sokkal könnyebb őszintének lenni egymással. When I know they think the best of me, Amikor tudom, hogy ez az ember a legjobbat feltételezi rólam, when I know that they are not selfish, they care for me, amikor tudom, hogy az az ember nem önző, hanem velem törődik, well, now I can share my struggles. akkor most már megoszthatom az én küzdelmeimet. And we can rejoice together as we help one another. És együtt örvendezhetünk, ahogy segítünk egymásnak.
The very next thing is that love bears all És a things, következő az az, hogy a believes szeretet all things, mindent elfedez, mindent hisz, hopes all things, mindent remél, and endures all és things. mindent eltűr. As we seek not our own, Ahogy nem a magunk hasznát keressük, as we speak kindly to one another, ahogy kedvesen beszélünk egymással, as we endure all things ahogy together, mindent kibírunk együtt, as we're slow to wrath, ahogy lassúak vagyunk a haragra, as we think no evil, ahogy nem rossz hiszeműek vagyunk, now we can share those struggles together most már megoszthatjuk együtt a küzdelmeket, and lift one another up. és felemelhetjük egymást. That's biblical love. Ez a biblikus szeretet. I would encourage you as you go home, even this evening, És bátorítalak, hogy most, amikor hazamentek, vagy majd ma este, take some time to read through this chapter together. szálljatok rá időt, hogy együtt elolvassátok ezt a fejezetet. Think about how love is defined here. Gondoljatok bele, hogy hogyan definiálja a szeretetet. It's not love like the world speaks. Nem olyan szeretet, mint amit a világ mond, It's the love that God has. hanem a szeretet, amit Isten gyakorol felénk. It's a sacrificial love. Áldozatkész szeretet. It's a love that serves, Szolgáló szeretet. not self, Nem önszolgáló, it serves others. hanem másokat szolgál. And then within a marriage, of És course, a házasságon belül persze it serves our partner. a társunkat, a házastársunkat szolgálja. The husband serving the wife. Tehát a férj szolgálja a feleségét. The wife serving the husband. A feleség szolgálja a férjét. If they're both seeking to serve one another, Hogyha mind a ketten arra törekszenek, hogy egymás felé szolgáljanak, they will have a union that is inseparable. akkor lesz egy elválaszthatatlan egység közöttük. Close with prayer, if you would pray. Imádkozzunk zárásként. Drága Istenünk, magasztalunk Téged a Te felülmúlhatatlan, csodálatos szeretetedért, amelyet bemutattál Krisztusban, és amelyet bemutatsz minden nap felénk. Felhozod a napot a jókra és a gonoszokra, esőt adsz az igazaknak és a hamisaknak. Jézus, Te imádkoztál azokért, akik a keresztre szegeztek. Segíts, hogy ne olyan szeretet legyen bennünk, mint Káin, aki magát szerette és a testvérét megölte, hanem önzetlen szeretet, krisztusi szeretet legyen bennünk. Imádkozom minden egyes házas párért, akik itt vannak a mai napon. Imádkozom azokért a párokért, amelyeknek egyik vagy másik tagja még nem a Te gyermeked. Kérlek, Te adj nekik megtérést, Istenem. Imádkozom azokért, akik már hívők vagyunk, és hívő házasságban élünk. Segíts, hogy tudjuk ezt a példát, Krisztus és az ő gyülekezettel közti kapcsolat példáját, tudjuk sugározni, hogy láthassa a világ a mi házasságunkon keresztül, hogy milyen a krisztusi szeretet. Kérlek, segíts nekünk, Uram, elmélkedni ezeken a dolgokon, amiket hallottunk. Kérlek, segíts, hogy tudjuk egymást erre buzdítani, erre bátorítani, és ezeket a szeretetnek a tulajdonságait a Te szent lelked által, a Te segítségeddel a gyakorlatba ültetni. Áld meg kérlek a házasságokat, hogy abból legyenek erős családok, erős gyülekezetek, és egy olyan város, egy olyan ország, amely Te irányodba fordul, és így tudsz, hiszem, hogy lelki ébredést hozni, hogyha először a mi szívünkbe hozod azt, és utána a mi házasságunkba, családunkba, gyülekezetünkbe. Imádkozom, kérlek, add az áldásodat, most amint majd hazafelé megyünk, és kérlek, légy velünk az Úr Jézus nevében. Amen. Thank you for preaching. Egy kis ajándékkal készültünk minden házaspárnak, és ezt szeretném most kérni.